tudom, hogy utána. Ó, de ez nagyon messziről jön, mert ez még a dombtetőn van. Na most. Vigyázz a madzagba, bele ne akadj, mert azt elrántja. Ott jön Ecsi. Jó van. Ne akadjon bele. Rehúz. Elfordultam én is oldalra, az volt a baj. Igen, azt láttam. Egy keresztbe fordultam. Ő is fújja, már keresztbe fújta a szél. Engem is fújt, lehet, hogy nem felült a keresztbe. Ne menj el! Ő nem hasonló akart jönni? Nem. Ő megsenyegtem. Forog is. Egyenesen! Én úgy megijedtem a gumitól amúgy. Ez ugyanaz, mint én, neki az ének. Csabi furán érkezett meg, amikor itt lebegett. Fejre. Tepot, tepot! Anya, jön a hátul! Megyünk már is. Szigit majdnem kiesett. Nem baj. Tényleg ott. Haluskát! Állj meg! Az legyen